Szeretettel várjuk Önöket immár 8. alkalommal az Esküvő Trend kiállítással 2014. november 29-én és 30-án Veszprémben, a Lovasi László Gimnáziumban. Minden nap ferdetedes programokkal és színpadi műsorokkal várjuk Önöket 10 órától 18 óráig. Megtalálhatják a párok a számukra megfelelő ruhát, a mennyasszonyok, a vőlegények, illetőleg az örökszülők is. Lehetőség van a karikagyűrű kiválasztására, illetőleg a helyszínen lehet kérni a karikagyűrű elkészítését is. Aki ide kilátogat, megtalálhatja az esküvő jellegének megfelelő helyszínt is, akár legyen szó csárdáról, étteremről, kastélyról vagy sátras lakodalomról. És ugyanaz napra a mennyasszonyok a legjobb formába hozzák magukat, kiválaszthatják a fodrászt, a sminkest, a körmöst, illetőleg alakformáló szolgáltatásokat is. A párok kiválaszthatják a nászutat is, de a helyszínen, a tombolán meg is nyerhetik a fődíjat, a görög nászutat. Tehát ne feledjék, immáron 8. alkalommal Veszprémben, a Lovasi László Gimnáziumban Esküvő Trend kiállítás 2014. november 29 és 30. 10-től 18 óráig. Várunk mindenkit, a kiállító és a szervező Rimmer Indikó.